Hülyék vagyunk. Na, akkor nyomjuk. Jó. Jó, akkor én. Mehet. Uram! Királyném! Uram! Királyném! Uram, királyném! Fejtegetni mi a földség, mi a jobbhágyuk itt. Nap miért nap, éj az éj, idő, nap, éj és időpazarlás volna, csak azonban a rövidség lévén a lelke minden okos beszédnek, a tovább pedig csak teste rajta és kültitraság. Rövid lettek. Nemes miatt. Azt mondom, miatt van. Kevés megtenni. Egyáltalában nem mesterkedem. Őrült, való, és való, hogy az kár, és kár, hogy való, bolondos egy figura. De hagyjuk abba, nem mesterkedem. Ő hát bolond, ez áll. Most hátra van, kilestünk innen, de szíveskedés munkát. Vagy inkább egy következés munkát. Ez egy következés munkból ered, ez áll, és ez az, hogy ez. Figyelmet kérek! Van nékem egy lányom. Na! Van, mert enyém. Ki engedelmes tiszteként ihol ezt adta nekem. Most izéljen. A mennyeinek, lelkem bálványának, a népséges Oféliának. De hallgassak tovább. Gyönyörűséges, fehér kevlébe, ímes önök, stb. Csak Hamlet írtani. Szívelem, fenséges asszony. Én igaz leszek. Kétel a nap, hogy forgandó. Kétel csillagtűz ragyog. A valót, hogy igaz mondó. Csak azt nem, hogy hű vagyok. Ó, édes Ofélián, rosszul megy nekem ez a verselés. Nem tudom én mértékre szedni sóhajaimat, de hogy téged, ó, legjobban szeretlek, azt hidd el, Isten veled. Ilyet örökre kedves, drága hölgy, mint csak egy gépezet az özélen, Hamlet. Ez engedelmes lányom megmutatta, mitől, idő, hely, alkalom szerint, ahogy történtek, esdek lésik is vésugál nekem. És hogyan fogadta szerelmét a leány? Fenség. Minek tart engem? Becsületes hív emberem. Azt óhajtom és megbizonyítani. De mit kéne rólam úgy fönséget, ha látva nőni a forró szerelmet? Ne, észrevettem. Annyit mondhatok, mi az lányomtól,
vélne rólam úgy fenséget, hogy fenséged itt a királyné! Ha! A árfelett volna, vagy diók, vagy azt mondom, nem, ne láss, ne hajj! Vagy például szállítsuk a nézemet forró szerelmet. Nincs vélne rólam úgy fönséget. Nem én! Hölgyek, így fogám elő. Hamlet király, ki csillagot fölött jár. Ez nem szabad. Mondom a lánynak, a látogatásit ne fogadja el, se hírnökét, se semmiféle zálogát. És jó tanácsom nála megfogad. Hamlet pedig, rövid szóval kimondva, előbb komorlő, éte elveszett, majd álma is, majd vágyadás fogá el, majd bamba hóból, és fokról fokra őrülése, melyben most tüzön, és mi síratjuk. Meg lehet. Nagyon való. Szeretnénk tudni, volt-e olyan idő, mikor azt mondom, így van felelek, és másképp ütöm. Nem. Tudtomra nem. Vágják elettül ezt, ha ez nem így van. Ha engem megtalálom a rejtett valót, ha bár a föld központja rejtett. Ugyan lehet minket kísérni. Tudjuk, eljár itt a főson akár 4 óra hosszat is. Való. Szokás. Ilyenkor én a lányom egyszer hozzáeresztem, és a kártyit megöl nyugodtan kileshetjük a találkozást. Ha nem szerelmes, ha nem amiatt veszély eszét, ne államférfiú legyek, hanem pór, és hajtsak lovat. Szegény amott jön és olvas komotán. Hogy van az én fenséges uram, Hamlet? Jól van. Ismer engem fönséged. Keresem. Hát nem én, uram. Most szeretném, ha ilyen becsületes uram. Becsületes, uram? Azt hát. Becsületesnek lenni, ahogy most jár a világ. Annyi, mint 1 meg 2000 dollár. Nagyon is igaz, fenséges. Mert holnap, többet kutyában, kukatok föl. Valami oly csinos, és csúszolni. Valami. Igenis mondom. Fogékonyság magába. Vigyázzon, nehogy a lány a fogékony találjon. Barátom, vigyázz! Hogy értsenek. Mindig a lányomnak célod, pedig meg se ismertetettek el az előtte. Magukvárnak mondok, oda van, nagyon oda van már, hanem igazán. Magam is rosszul állottam, hogy a fiatalkoromban a szerelmia. Majd vigyáztam én. Mi az, amit olvas fenséges? Jó. Na de a veleje? Kinek a veleje? No, hát amit olvas fenséged. Drágolom, uram. Hát mi mit mondjuk a csúszóval? Az öregembernek csúszos a szám. Láncos az orszája. Remélyből súlyzant a szivárog és szilvapa engem. Emellett hűséges vízfogyató és erősen gyenge ágyéka van, mely dolgokat bár robbantó és rettentően megszűnnek. Mégis úgy gondolom nem becsület papírra vett. Maga is akkor lehetne olyan öreg, mint én, és ha visszafelé haladhatna rá. Őrült beszéd, de van benne rendszer. Nem sétálna oda fönséges úr a légvonatból. A sírba? Na hát csak ugyan kívül esik a légvonaton. Csodálatos. Így talpelsettek a feleletei. Csodálatos, hogy gyakran a őrültség eltalálja, hogy az értelem se józanít, nem bírnak úgy szerencsésen megoldani. Megyek.
hogy most strüsszén módon keresek benne, hogy a lányommal találkozni. Fenséges úr, én a legalázatosabb módon búcsúztatok fenségetől. Semmit sem lehet tőlem. Úgyhogy most szívesen megvárom. Az életet! Az életet! Isten maradjon fenségettel. Fenséges úr! Kegyes jó uram! Drága barátom! Hogy vagy Hildester? 3000 krát! Hogy vagytok fajtás? Földanyáknak sok más közt fia. És boldogok, hogy nem túl boldogok? Szerencsés káján majd nem vagyunk! Se talpakat, mint női? Az se fölség. Hát valahol azt legkörül a nyelv. A kegyeikkel lőködnek. Bizony, csak úgy. Elviccelünk így! A szerencse titkos részeit? Mi újság? Semmi uram. Csak hogy a világ becsületessé vált. Úgy hát közel az 10 éves napja. De újságot nem való. Hadd kérdelek ki apróra. Mit vétettetek a sorsnak barátom, hogy szekült bennetek a föld? Történben jóra. Nánia volt. Úgy az egész világ is. Nem még milyen? Mennyire ki van benne. Nánia egyik legszűnben. Mi nem úgy gondolkozunk fölség. Nektek hát nem az. Mert nincs a világon se jó, se rossz. Gondoltam máshoz. Nekem volt. Így fenséged nagyra vágyásra teszi hozzá. Szűk a szellemét. Ó, boldog Isten! Csiga héjban ellaknám, és végetlen birodalom királyának félni magam. De hogy a barátság tört, úgy kell maradjunk. Mi most titeket elzindulnak? Hogy felségedet meglátogassuk. De egyéb ok semmi. Ami korvus vagyok. És köszönetig szűken telik tőlem. De azért. Én a drága barát. Én köszönetem nem érek föl. De hát nem hívattak ide? Magatok jó szántából jöttetek? Önkénti látogatásra? Na, bánjatok velem emberségesen. Igen, na mondjátok, mit mondjunk jó óra? Ej, no akármit, csak egyenesen. Hívottak. Nemetekből látszik a vallomás, melyet tartózkodásnak nem bír ellentenni. Én tudom, a király és a királyné hivatott ide. Mi célból, uram? Életetni a megszabad. Ezért kényszerítve fajtásságnak jogait. Mindenkor híven őrzött barátságukra, mindenre, mint egy nálam jobb tanúk fel tudna hordani. Legyetek őszinte, hivattak vagy nem? Mit mondasz? Aha! Rajtatok a félszemet. Ha szerettek, csak ki vele. Uram, hivattak. Megmondom én, hogy miért. Én egy idő óta elvesztettem mindenket. És felhagytam minden szokott gyakorlatot. És igazán oly nehéz gondolatba esni. Ugyanúgy csodálatos alkotók, úgy egy kopár egyszer. A bicső mennyezett a lég. A felettem színű kiterjedt erősség. Aranytűzekkel kirakott dicső mennyezet. Lássák, nekem nem egyik. És többletes párák erősség. Mi remek mi az ember.
Mi csodálatos. Mi határtalanok tehetségei. Mozdulata és alakja még kifejező és csodálatos. Működése még hasonló egy angyal. Felfogásra is teremtés csodája. Élő állatok mintaképe. És mégis mi nekem ez a csipek? Nem nyilvánulom az ember. Az asztalimmal sem hiába mosolygok. Eszembe sem jutott fenséges úr. Minek nevettél, hát mikor azt mondtam, hogy nem gyönyörködöm az emberben. Elgondolom, fenséges úr, nem gyönyörködik az emberben. Mind vékony kártyulásban fölségező. Mindig. Minden jó, uraim! Hajtson kérdezket! Meg fejt! Mindenütt fülemre egy hallgató. Az a nagybaba kis amoklástok nem lőtt ám még ki a funiából. Talán másodszor is belénő. Úgy mondják, öreg ember másodikén. Megjósolom, azért jó, hogy a színészek jól. Én lakok sem az élet. Igaza van, uram, akkor volt csak ugyan hétfőn reggel. Főséges úr, újságot mondok. De én mondok újságot önnek, hogy Rosszius volt Rómában színész. Színészek jöttek, főséges. Szere-szere! Becsületedre! Minden színész szamárolják. A legjobb játékosok a világon, mindegy nekik, hogy tragédia, komédia, történeti, pásztori, hiszpásztori, tragikopásztori, tragikohistoriko, tragikokomikohistoriko-pásztori mű, tehetség vagy korlátlan színváltozás, ennek a nem elég nehéz nekik, nem elég könnyű, szereptudásra vagy rögtönzésre páratlanok. Ó, Jefte! Izrael bírája! Minő kincsed valanéked. Milyen kincse van, fenséges? Hát, egy lánya volt. Se több. Semmi több. És azt szerette is rendkívül. A lányomra. Igaz a vélyette? Ha engedett fenséget Jeftának, nekem van egy lányom, igaz, szeretem is őt rendkívül. Ma nem a következő. Mi következik róla? Isten! És aztán tudja. Úgy leve, mint eleve, és az első ének kegyes szokott elmondatkozni. Mert lássa, uram, itt vannak az én kedvenc időtöltéseim. Üdvözlöm önöket, színész urak, Elzingörben. De az én nagybátyja atyám és nagynéne anyám csalatkoznak. Miben jó, uram? Én csak földszéllel vagyok bolond. De ha délről fúj, én is meg tudom különböztetni a súlyot a dél. Hát semmi úton nem bírtok eléje kerülni, miért történt vele szabad, roncsolva a tudás csendes napjait, gondot és veszélyes tőressége által. De vajon, érző, hogy háborog, de hogy miért? Nem mondja semmiára. Nehézek is találsz, hogy ki lesz. Örült azt, hogy folyton részben állt. Ha valódi, hogy néztek, hogy ez próbálsz, és kicsi karni belőle bármi való. Jól fogadod te. Én két udvarom. De nagy erőltetéssel hajlam. Szóban fukar volt, de ha kérdezünk, felelni bőket. Élvekben nem vonáltok egy kicsit? Uram, történt, hogy az útban egy szabad színész. Értünk utol.
említ őket neki, minek hallása némi láthatóan örömre gyújtál. És parancsunk is van. Gondolom, hogy még ma este játszunk össze. Nagyon örvendek így irányán. Csak összerakni kell őt jóra. Unszolni kedvét és gyönyörre folyvást. Tesszük, uram!